Sziasztok! Ez itt a Vlogolok veled második része. Az előző részt nagyon sokan megtekintettétek, ahol Rikárival videóztam, illetve vele ismerkedhetetek meg. Jobban megkérdeztük csomó mindenről, most viszont folytatjuk ezt az adást egy újabb vendéggel. Ha még nem láttátok a Rikárival készült videót, ide a jobb sarokba kattintva megtekinthetitek, most viszont vágjunk bele a második részbe. És a mai adásban a vendégem lesz Albert Dániel, más néven Adani, ahogyan a YouTube-on is ismerhetitek. Egyébként egy 38 éves fiatal ember, aki gépészeti és informatikát tanult, de majd meg fogjuk bővebben kérdezni erről. Több mint 8690 feliratkozóval rendelkezik, 9 millió feletti nézettséggel, ami elég szép szám, és mondhatjuk, hogy ő a közlekedési videózásnak az alfája, hiszen 2007-ben kezdte el a YouTube csatornáját, első videóit pedig 2008 körül töltötte föl, amikor én még gyakorlatilag 12 éves borbafingó gyerek voltam, úgyhogy hát igen, elég szép számok, úgyhogy gratulálok ezekhez. Elmegyünk a Nyugatiba, hiszen vele is ott fogok találkozni, viszont most nem Rákosrendezőre fogunk elmenni, hanem Veresegyházra, és filmezni fogunk egy megszüntetett vasútvonalat. Közben lejöttünk Veresegyházára, nem egyedül vagyok, hanem itt van most már Adani is velünk, és arra gondoltuk, hogy be fogjuk járni az egykori Veresegyház gödöllői megszüntetett vasútvonalat, beszélni is fogunk róla bőven, és hát közben megcsináljuk akkor az interjút, mert elég hosszú szakaszt fogunk bejárni. Nagyjából hány kilométer? Hát lesz már 11 kilométerünk, hogy megcsináljuk, mert 11 kilométer hosszú a vonal, és egyébként ott van egy Ikarus, csak úgy... Az nem semmi. Hát a leghosszabb iparvágány az 8 kilométer volt, amit idáig bejártam. A Nagy Burma, akkor ez most meg fog izzasztani. Hát a Nagy Burma az 12, ha jól emlékszem, de legalább, hogyha Szemedeteleptől végig mentél. Ja, lehet, hogy csak a 8 kilométeres szakasz jártam, vagy de a nem bejártam Kisburmával végig. együtt, annyi, azt már én sem tudom, lehet, hogy rosszul mondtam az előbb, mert a Kisburmától a kórházig, lehet, hogy addig ennyi. Na mindegy, be fogjuk járni, aztán majd kiderül. Akkor itt van a Sebi is, velünk. Sziasztok! Tehát most kettel fogjuk bejárni a gödöllő Veresegyház vonalat. Én már 5 éve bejártam, de hát mégis miért ne járnám be még egyszer, meg hát egy olyan vonalat választottam egy közös videózásba, ami viszonylag egyszerű telep. Mert azért ugye te még kezdő vagy, tehát azért nem a legnagyobb dudvába kéne először bemenni. Hát igen. De soha többet nem fogsz vonalat bejárni, hogyha mondjuk egy 64-es vonalra hívtalak volna először, hogy akkor menjünk el Pécsvárat. Hát lehet, mondjuk eljöttünk az útátjáróig, hát pont nem jó, mert szemből süt a nap. Onnan az állomástól ágazott ki, és ezen a telephelyen jött keresztül, hát nyilván akkor ez még nem volt itt, és arra fele tart, ahol már egy bicikliutat építettek, le van aszfaltozva, úgyhogy vágányokat itt már sem az útátjáróban, sem a bicikliút helyén már nem találunk, de azért lesznek valahol nyomok, úgyhogy ezeket fogjuk megkeresni. Csak megpróbálunk először átjutni, hiszen csúcsforgalom van, csúcsidő, mert most lett vége a iskolának, a munkának, hogy mindenki jön hazafelé. Itt sétálgatunk, és itt a bicikliúton valójában látszódik az ív, ahol volt eredetileg ez a iparvágány, ami... Konkrétan a töltésre épült. Igen. Itt csak ráaszfaltoztak a töltésre, de itt még a megszüntetés után még valameddig úgy tudom, hogy kihúzó vágányként meghagyták. Sőt, itt volt egy delta is, de azt már korábban megszüntették. Hát... Ja, igen, ott van a 71-es vasútvonal. Ha bezárták a vonalat, akkor már nem volt meg, de itt valahol itt, gondolom itt ágazhatott ki. Pontosan én sem tudom, de volt egy delta. És azt mondtad, hogy 1970 körül szűnt meg, ugye? Ez a... 1970-ben egész pontosan. 70-ben. Talán december 30-án, vagy június 30-án, most így pontosan nem tudom, de a Wikipédián fönn van. Igen, hát én pont nem tudtam utána olvasni, Abszolút, mert előtte készítettem a árvizes videót, aztán... Valahol egy 8 mm-es film is valahol láttam, nem biztos, hogy Youtube-on lehet, a Facebookon, a Kismukinak az utolsó napja, mert Kismukinak hívták. Látjátok, hogy itt vannak az andezit kövek, ezeket még itt hagyták, legalábbis a kőágyazatot a bicikliút mentén,
és ezt beépítették ide, szépen vagy itt hagyták és leaszfaltozták az egészet. Ne vegyünk néhányat a ezére a Kelebbiai vasútvonalra. Hát szerintem ott van elég. De ott ilyenekkel dolgoznak. Ott van elég. Adományozunk egy párat. Hát viszont Hát, ha hamarabb kész lesz. hol építenek most vasutat oda vihetünk, de hát szerintem még Dombráról is elvihetünk egy párat majd, amikor javítani kell a vasúti pályát, még jól jöhet. Hát gondolom hallottad azt a botrányt, ami volt, hogy ilyen régi bazaltköveket is Hát jó, hát beledolgoztak. azt, amit ott azért ott hatházi ékék összehoztak, de hát az nem értenek hozzá, tehát most azt, hogy ők ott azért miből akarnak szenzációt csinálni, azt inkább hagyjuk. Amikor azt is mondták, hogy fotózták ott, hogy rozsdásíneket raknak le. Az nem a Kelebbién volt, egy másik vasútfelújításon, de valami keleti politikus mutogatta, hogy hát ilyen rozsdásíneket az biztos használt, azt rakják le. Hát ugye, mert hogy nem fényes, tehát... Hát igen, de hát az már nem volt még koptatva. Akkor lesz fényes, mikor már vonatok járnak rajta, addig minden sín, ami úgy jön ki a gyárból, hogy ugye rozsda milyen legyen, tehát... Hát igen, hát mondjuk nem akarunk belemenni a politikába, csak így viccként megemlítettem. Azért legyen egy kis poén a videóban. Bejöttünk az erdőbe, mert végig ugye az aszfaltos úton kellett menni, és valahol itt a gazban haladt a vasút. Hát hogyha nem tudnánk, hogy volt egy ilyen vasútvonal, és nem néznénk a térképet, ahol mi jelzi, hogy hol ment egykor, akkor meg nem mondanátok itt az erdőben, mert már semmi nyoma nincs. Megy a építkezés, hangos gépek itt dolgoznak, majd valami kutyakiképző is van, és akkor bemászunk az erdőbe. És hát akkor erdészeti túrán veszünk részt. Valahol itt ment a töltés. Várjam, ott valami munkagépek vannak, de be lehet menni? Vagy mindjárt kizavarnak minket. A másik akkor majd itt kimegyünk. Mert itt most fel van túrva minden. Látom itt a gépeket. Úgy néz ki, hogy itt csinálják az utat, mert nagyon sok új építésű ház van itt. És azt mondja Dani, hogy valahol itt volt a vasúti töltés, itt ment le a vonat. És hát eldózerolták, ugye látjátok, hogy folyamatosan építkeznek. Viszont ezen az úton tovább ki tudunk menni, ugye Ezen az úton? Itt igen, itt kimegyünk. Akkor itt kimegyünk. Hát igen, A munkagépek is bejöttek. minden változik, úgyhogy ez van. De hát örülünk neki, hogy itt nem hanyagolják el, legalább mint a Nagy Burmánál, ahol szinte lenne bőven lehetőség. Itt ezen az íven itt ment ki. Ja, itt ment le. Itt ment ki az út fele. Ja, pont ahol jöttek itt a munkagépek. Itt a térkép is azért az okérben van jelölve, de nem biztos, hogy pontosan Aha. a térkép. Tehát jött a billencs akkor arra. De valószínűleg itt. De most még megyünk egy kicsit elmegyünk el. Ez igen, egy eléggé saras a talajrendezés van. Valószínűleg valami utat csinálnak. De akkor elmegyünk el. Látjátok, hogy nagyon köves ez a földút, tehát valószínűleg itt lehetett a töltés, akkor ahol megyünk, mert egyébként a térkép sem mutatja pontosan. Micsoda? És na, innen viszont jól látszik, hogy Aha, itt a látszik, vasúti igen. töltés itt volt. Tehát Látszik a töltésnek a széle. Ez volt az. Innen már biztos. Hát akkor innen tuti, hogy ez akkor, bocsánat, akkor nem az volt, amit eldózeroltak. Igen, a térkép sem mutatja annyira milliméterre pontosan, hogy hol halad. Csak azt már telefonról nem tudom megnézni. Hát igen. Úgyhogy megyünk, elméletileg valami vasútsor felé. Legalábbis az utcának a neve, nem? Igen, aztán vasútköz, meg vasútsor. Úristen, és azt még nem változtatták meg a vasútsor? Nem, az sok helyen megvan. Ez komoly. Kulmánál is, hogy van egy vasútutca ott a Délpesti kórházban. Képzeld, de valakihez látogatóba jönnek, mondjuk ez nem mondja el. A vasútsornál kell, keresik, hogy hol a vasút, akkor hol laksz? Itt nem látok vasutat. De az állomásépület megvan még, úgyhogy... Na, azt megnézzük az állomásépületet, arra kíváncsi vagyok. Hú, nagyon remélem. Reménykedjünk benne, hogy megvan. Nagyon jó fotót lehetne róla készíteni. Közben már átjöttünk Szadára, és nézzétek meg, mekkora autós forgalom van itt a kis utcákban. Jó, hát csúcsforgalom van, de elképesztő, hogy ez... ez... egy mellékutcá, de ott éppen... Mellékutcába. Úristen! Komolyan, az emberek kiköltöznek Budapestről, mert nem bírják a nagy forgalmat, meg a érted, a smogot. Aztán ők saját maguknak okozzák a saját smogjukat. Tehát itt telepöföljük a saját településüket is.
És egyébként a Nem semmi. Az itt ment a vasút utca, a vasút utca. Ja, igen, itt. Na, itt egy ifa. Azt Szintén retro. Nézd meg, zöld ifa. Az szép. Ja, igen, itt ment valahol a telkeknél a vasút, csak nem tudunk bemenni, úgyhogy itt a mellékutcába kell eljönni mellette. Na, ez ismerős ez a betonkerítés? Az igen, és Ez meg a megtartották. szabvány mávkerítés. Ott vannak tyúkok. És ez az épület A csirkék? már az tartozott, és ott szembe az épület, az ismerős? Az ilyen vasútállomásség Főleg az felvételi épület. ökölszemablakot, hogyha nézed, tehát abból látszik, hogy ez vasútépület volt. Hát De az egyébként ez is. hihetetlen. Figyelj, Tehát ez itt egy örház volt. Ez nem csíp, ugye? És... Hoppá! nem csíp, ugye? A tyúk az nem. Kapjuk el. Kell vacsorázni egyet. Cíke. Ja, akkor itt, aha, mert ott is ott van a túloldalon. Hatás feljárót. Tehát ez itt egy örhely volt valószínűleg, az állomás épület pedig ott volt. Aha, És a sinek azok a túloldalt mentek. ja, a más kerítés Másik mögött. oldalat igen, csak ott között, és azt nem tudunk bevenni. Na, itt jön a vonatpótló autóbusz. 397-es. Hát legalábbis rész. Szetra. Volt, hogy akkor szkál megállapították. Részbe lefedi a vasútvonalat. De ilyet szereltünk. Szép. Ezt a fúdibuszra látva szereltünk. Tehát ez egy vasútállomási felvételi épület volt, ahol most laknak, ha jól látom, legalábbis vadonatúj nyílászárók. Hozzá is építettek. Igen, ki is bővítették. Aha, Ez hozzáépítés. meg vadonatúj függönyök, úgyhogy itt laknak. De tényleg jellegzetes. És azt mondtad, hogy Szada alsó, ami ezután van, az már nincs meg. Az egy olyan 2 kilométerre lejjebb, de az nincs meg ott egy. Az megállóhely volt, és csak egy ilyen esőbeálló pedig. Aha, csak ez volt állomás. Jól emlékszem, de nem maradt fenn fénykép róla. Igen, és itt nehéz dolgunk lesz, mert jönnek folyamatosan az autók, és járda nem igazán van erre. Nem tudom, a település kialakításkor miért nem gondolnak. Vannak emberek, akik sétálni szeretnének. Valamilyen útlezárás, vagy van, és elkeverték ide a forgalmat. Hát mit nem mondjak, nem volt egyszerű dolog ide keveredni, főleg, hogy itt nagyon járda nincsen. Így meg kellett várni az autóskat, meg szlalonozni közöttük. De hál' Istennek rendesek itt az emberek, azért látják, hogy nincs rá lehetőség, így félrehúzzák a kormányt, és megpróbálnak kikerülni minket. Itt van egy aranyos kis kutya. Szia! Szia, Blaki! Hogy hívnak? És itt voltak adások a helyén az egykori megállóhely. Ja igen, Szada alsó. Szada alsó itt volt. Na, látod, a kutya őrzi az emlékét itt. És tényleg Vasút utcának hívják. Milyen? Hát, De komoly. Vasút utca, de nincs itt sehol vasút. Max volánbusz. Csak volt valamikor. És akkor arra haladt tovább ezek szerint. Ha megyünk arra. Igen, akkor ezek szerint innen jött, Innen, igen, ahol volt az út, annak a helyén, itt volt ugye, ahol a kutya volt, itt volt a Szada alsó vasútállomás, valahogy akkor innen jött át. És itt ezen a földúton. Hát itt, ez gyakorlatilag itt volt a vasút. Aha. És itt néhány oszlopcsonkot én még találtam 5 éve, de úgy tudom, hogy azokat már kiszedték. Hát igen, mondjuk elég nehéz itt Vagy keresni itt a bozótba. Itt a szélét, mert nem itt, majd egy kicsit kijebb már a külterületen. Na, kíváncsi vagyok, hogy legalább találunk. Egy párat. Na, kíváncsi vagyok, hogy akkor találunk-e még valamit ezen kívül. Lehet, hogy egy-két oszlopcsonk még lesz. Hát tudod, egy törött cég. És amíg itt sétálgatunk, addig, hát akkor megcsináljuk a interjút. Hajrá, A Danival is. Gödöllőig simán. Hát ha van olyan dolog, amit nem tudunk a Daniról. Egyébként veled már többször videóztam, úgyhogy nem furcsa nekem ez a Nem, dolog. találkoztunk már egy párszor különböző meneteken. Hát Volt igen, nosztalgia, meg fogaskerekű, nosztalgia. Voltunk a Szávakocsi színnél is, igen. Szávakocsi szín, a nosztalgia menetek. 14-41. Igen, úgyhogy a Danival már többször filmeztünk, de azért vannak gondolom olyan dolgok, amit nem tudunk róla. Ugye alapinformációkat elmondtam, azt megnéztem 2007 óta vagy YouTube-on fönt, és 2008-ban voltak az első videók. Emlékszel, hogy mi volt az első videót? Kíváncsi vagyok. Ami közlekedéssel kapcsolatos. Szerintem, ami a közlekedéssel kapcsolatos, az a gőzös volt Kecskeméten. Az azt hiszem, egy 109-es gőzös jött, de nem tudtam, hogy jönni fog, csak éppen ugye mentem haza Kecskemétről. Azt hiszem pont a Szakest után volt, amikor ugye ott másnaposan ott ültem az állomáson, és láttam a tocskolai, hogy jön egy gőzös.
És még egy ilyen régi Nokia telefonom volt. Hú, ezt láttam. 62-33-as, tehát az ami ilyen kaputelefon minőségbe tudott videózni, de ilyen nem volt nálam más, azt vettem elő, és akkor ugye azzal videóztam a gőzös, hogy azok jön. Meg akkoriban nem voltak így okos telefonok, hogy 1080p-ben hát meg 4K-ba videózni. 2007 után jelent meg az iPhone, meg először a Nokia-nak is volt egy ilyen érintőképernyős indiános. Azt hiszem 58-20-nak képzel, nekem is volt 2008-ban, már vettem egy olyan telefon. Egyébként utána néztem, és van korábbi közlekedési videót is, képzeld el. Találtam. Az első a Gyomán, hogy mentél a vonaton, és akkor onnan filmeztél. Ja, mert akkoriban volt átépítés, azon a Mezőtúl meg Gyoma között akkoriban csinálták a pályát, és akkor ott voltak ilyen különböző szakaszos vágányzárak, meg ott csinálták a hidat, ilyenekre emlékszem, hogy... Ugye a közlekedési videóknak közlekedési videóknak az alfájának is tartanak téged, mert hogy te voltál a legrégebbi, aki elkezdte ezt. Hiába mondjuk Becske Andris már 90-es évek óta filmezett, ugye még akkor nem volt YouTube, tehát nem volt feltöltve, de ha megnéztem, meg ő utóbbi időben kezdte el feltölteni ezeket a régi felvételeket. Jól láttam nálad, rajtad kívül nem találtam olyat, aki régebb óta feltölt a YouTube-ra közlekedési tartalmakat. Hát Becski kb. 2013 óta kezdte el az első videóit feltölteni, még a VHS-eket, de például Pete Gabi már biztos, hogy régebben feltöltött, mert nekem már akkoriban, amikor ezeket a videókat csináltam, már régen Pete Gabi videókat néztem. Hát ha emlékszem, hogy például Szolnok Debrecen vonalról készült videóját, a Master Blaster zenést, azt már 2005 vagy 2006-ban felrakta. Akkor azt már évek óta. És még akkoriban is írtam Pete Gabinak, meg kérdeztem tőle, hogy veszi ezeket föl, meg hogy milyen kamerával, meg hogy lehet ezt úgy rögzíteni, hogy ne essen le. Tehát akkor ezek szerint Pete Gabi már te követted, és akkor tudod, hogy kérdeztél is tőle. De mi volt ez a momentum, hogy te elkezdtél a közlekedési videókkal foglalkozni? Mert a Jotom Urbex is mellettem, meg hát láttam ilyen Forma 1-es felvételeket is, meg minden. Igen, régebben még elket töltöttem föl, igen. Az volt talán az első feltöltések egyike. Azok a ilyen formát, ilyen régi Forma 1-es azért. És így futamok van ilyen momentum. És így a közlekedésben is dolgozol, vagy csak hobbi szinten csinálod ezt? Már így a civil dolgokról mondjuk, amit szeretnél, csak annyit mondjál róla. Nem, hát közlekedésben is dolgozok, mert hogyha azt mondom, hogy vállalati országbérletem van, akkor abból sejthető, hogy igen, ilyen cégnél. Még láttam, hogy ki volt rakva, hogy a közlekedési cégnél, tehát az államvasútnál, úgyhogy még nem kérdeztem rá, mert nem tudom mennyire publikus információ, vagy... Hát annyira nem titkos, mert sokan tudják. De mert valaki titkolja így a dolgokat. Vannak olyan videósok, akik nem szívesen árulják el így a civil foglalkozásokat, mert mondjuk én se szívesen mondom el, hogy hol dolgozom, csak hogy mit dolgozom, azt elmondom. Ugye nyilván jó, hogy az ember... ugye elmondani videókban, de hát most aki ismer, az tudja. Igen. Hát olyan nem olyan nehéz kideríteni. Szóval mondjuk láttam, hogy nálad is elindult egy ilyen támogatási forma, ez a PET palackos. Az mindig is kint volt, hát jó a PET palackos csak azóta, mióta ez létezik, de azért aztán a bankszámlaszám az már az első videóknál már 6 évvel ezelőtt is kint volt, meg ilyen PayPal, Patreon, hát ugye Patreonra regisztráltam valamikor 6 évvel szerintem azóta rá sem néztem, mert onnan még semmi nem jött, hát kim van, mert akkor kiraktam a leírásban, minden videóba bekerül. Most legutóbb kiraktam a Revolutot is, mondom, hogy regisztráltam ott, és a Revolutom is volt már évek óta, tehát most már azért volt rá érkezésem, hogy akkor azt a linket is kirakjam. Kirakattam volna évekkel korábban, és mindig elfelejtettem. Ezt látom, nagyon sok helyen voltál, Kassától kezdve mindenhol, meg te nagy vágánybejárós vagy, úgyhogy neked azért is jó ez a téma. Van olyan helyszín, ahova szívesen elmenném mondjuk még videózni, ami minden vágyad. Mire azt mondanád, hogy ez lenne az életed legjobb videója. Hát most így olyat nem tudok mondani, mert sokáig ilyen volt Kijev, de oda 4 éve sikerült menni, tehát az még pont jókor. Akkor azt már kitipáltad. Igen, hogy a pandémia előtt, meg utánunk a pandémiák vége volt, meg jött a háború, tehát oda egy darabig most nem lehet menni. Mondjuk messzebb mondjuk. De azért, mert... Bocsánat, azért álltunk félre, mert hát mondjuk Albániát azt végig nagyon, mert voltam Albániában, csak nem utaztam vasúton. Mert akkor nyaralni voltunk a tengerparton, de egyébként Albániában elmennék az ottani vasúton utazni.
Meg a transzszibériai özét expressen, azon egyszer végigutaznék. Hú, Az igen, nem szeretem egy olyan ilyen hosszú. nagyon nagy, nagyon távoli, nagyon nagy állam, de majd ha egyszer valamikor elmegyek nyugdíjba, akkor időm is lesz rá, meg addig összespórolom a rávalót. Hát talán 30 év múlva majd be fogok jelentkezni egy transzszibériai expressről. Na, kíváncsian várjuk a videót majd Meglátjuk, róla. oda egyszer szeretnék elmenni, azon végigutazni. Ugye az egy hét oda, egy hét vissza. Hát ez elég hosszú út. Hát Nem, ilyen, nem hiszem, Moszkvától vagy Rosztokig, de az biztos, hogy egy hétig. Hétig tart az út. hát majd várjuk róla, majd a videót. Meg még a Csalagúton is ezért egyszer szeretnék átrazni. Az valószínűleg arra nem kell 30 évet várni. Az lehet, hogy egy-két éven belül még meg tudom ejteni, hogy elmegyek, és akkor a Csalagúton keresztül elmenjek Londonba. Végén került vissza a felső vezeték felé, pedig az is már... Igen, itt mutatta az előbb is Adani. Itt van a 1920-as oszlop években is. csonk, gyakorlatilag. Valószínűleg az volt. Hát egy ilyen kis fémdarab maradt meg belőle, illetve hát a bazaltkövek itt vég a földúton. Nagyon sokat kell sétálni, úgyhogy hát nem volt tévedés ez a 11 km, de ott van már az autópálya, az M3-as. Az alatt valahogy áthaladunk, és hamarosan már Gödöllőn vagyunk, és nem fog szerintem majd bejelentkezni, mert ott lesz még érdekes. Közben átértünk már Gödöllőre, úgyhogy már könnyebb terepen haladunk a házak között. Láthatjátok, hogy itt van a vasúti áteresz, itt jött a vasút, és ezt meghagyták a közút számára, és ha megfordulunk, akkor láthatjátok a Felsőreg-hegyet. Gyakorlatilag ez egy... Ha ott megnézed, ott az a két oszlopnál az volt a tábla, ahol ki volt írva az állomás neve, Felsőreg. Aha, akkor ez a állomáshoz tartozott. Igen, és itt jöttek a vágányok, és itt fordult el, itt jobbra. Aha, És ja, itt így megy jobbra. Itt az út szélén ment. Az igen. És itt van a Kismuki tér, és egyébként itt az épületben egy gyógyszertár működik, meg egy orvosi rendelő, vagy már csak az egyik. De legalább jó hasznosították, nem hagyják lerohadni az egészet. Igen, itt a vágányok felől, és ugye itt volt a peron. Aha. És itt van a Kismuki tér. Ja, ez. És látod, hogy neki állítottak egy váltót. De komoly, hát ezt megnézzük közelebbről is. Hát ezt most én is megnézem, mert az amikor bejártam a vonalat először, akkor ez nem volt még. Nagyon kis aranyos, hogy itt van. Ez egy váltó. Súlykötteivel, mindennel. Az igen. És ott van ott a utca frontról is megnézhető. És még csináltak is padokat, le lehet ülni ide köré. Ott van egy Kismuki tér. Az szép. Na itt is volt egy megállóhely, láthatjátok azt a Ott az ökölszemablak. ökörszemablak. Ha nem lenne itt, komolyan nem tudnám ezeket a kifejezéseket, de tipikus ilyen felvételi épület. Most ilyen tapétabolt működik benne, úgyhogy teljes mértékben meghagyták. Nem sok minden volt itt, úgyhogy hát ennyi. Lassan haladunk már be Gödöllőre, mert ránk esteledik. Hát 12 km után már megszomjaztunk, úgyhogy már egy jó hangulatba, beszélgetésbe telik minden. És közben megérkeztünk a besnyői állomásra a Danival. Nézzétek meg, itt volt a besnyői állomás, és megmutatjuk közelebbről, hiszen Dani mondja nekem itt a infót. Ó, itt volt a váróterem? Ez a rész volt a váróterem, ez volt itt volt egy pénztár. Tényleg úgy néz ki, mint egy váróterem. Mondjuk valakinek a tulajdonában van most már. Itt volt a pénztár. A pénztárablak. De komoly! És tényleg, pénztárablak. Itt ült bent a pénztáros néni, ugye itt integette el a vonatot, és itt adta ki a jegyeket. Hát, bejött ide az utas, és itt kérte a jegyet. Most már ilyen kávéfőző van bent sör is. Meg minden egyéb más. Meg ilyen gyerekrajzok. Nem tudom ez minek, miként működik. Használják egyáltalán valamire. És itt egy emléktábla. Tehát, 100 éves a Kismuki. ha nekem nem hiszed el, akkor a táblának akkor Hát jó, eddig is elhittem. 2011-ben állították.
És itt Gödöllő Palotakertnél láthatjátok a régi elbontott kocsiszint, amit már 1000 éve nem használnak, hiszen cinkotán tárolják a hévszerelvényeket, de nagyjából így néz ki. Közel jöttünk, kibelezett téglaépület, sok mindent már nem látunk innen. Itt van mellettünk a hévállomás. Visszaértünk Gödöllő vasútállomásra, úgyhogy nagyjából 20 percet kell még várnunk az interrégióra, hogy bemenjünk keleti felé. Igazából elég jó volt ez a mai közös nap, ez a videózás. Hát eljutottunk. Az volt a cél, bejártuk. Hát igen, 3 települést végigjöttünk. Hát Veresegyházra indultunk, Szadán keresztül, Gödöllő. és ide értünk Gödöllőre. Hát nekem nagyon jól esik most leülni, ezért nem gondoltam, hogy te ilyen hosszú kilométereket be szoktál járni. Hát igen, és ez most egy könnyű telep volt, mert nem volt gaz sem, amire nem kellett nagyon sáros találni sem menni. Hát igen, egyébként élveztem, főleg a helyieknek a beszámolóját, hiszen akárhova mentünk, mindenki emlékezett rá. Ja, volt egy néni is igen. volt a boltban, aki mondta, hogy gyerekkorában folyamatosan rohantak ki, és nézték, hogy elhalad a vonat. Érkezik a gőzös, igen. Igen, úgyhogy hatalmas élmény volt. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy velünk tartottatok, és ha tetszett a videó, akkor tudjátok, ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni rá. Innen Adanival búcsúzunk. Legyetek jók, sziasztok!